Nils Holgersson csodálatos utazása a vadludakkal. Nils Holgersson. Írta Selma Lagerlöf. Holgersson, ott repül Márton Ludok. Vittskövle kastélya. Másnap reggel a vadludak már Pirkadat előtt ébren voltak. Felkerekedtek és elrepültek egy pompás urasági kastélyig, amely a Vomp-tó keleti partján feküdt. Csodálatosképpen Nils Holgersson és Márton Gunnar is elkísérhette a vadludakat a reggeli sétára. Ezen mindketten meglepődtek, mert bizonyosra vették, hogy hamarosan hazaküldik őket. Aztán Nils úgy okoskodott, hogy talán csak nem akarják Mártont üres gyomorral ilyen hosszú útra küldeni. Akárhogyan is volt, Nils szívből örült minden órának, ami elodázta a szüleivel való találkozást. Mi van, mi történt? Mi ez a némaság? Csend! Kákalaki akkor gondolkozik. Ez ilyen sokáig tart neki. Mi az, amit én még mondhatnék azon kívül, amit a szél mond nektek? Tehát itt az idő. Igen, útra kelünk Lapföld felé. Lapföld? Most mit ugrabugrátok? Inkább járassátok be az evező tollaitokat. Rajta, fel és le, fel és le, fel és le. Miért vannak úgy oda? Mi a csoda van azon a Lapföldön? Na hát, te még mindig nem tudod, hogy Lapföld a világ első országa. Lapföld a mi szülőhazánk. Nem, amit anyánkon születtél. Az csak merő véletlen, a szüleim Lapföldről származnak. Hát te vadludaktól származol? Hát, könnyen meg lehet. Ha azt veszük, hogy milyen jól tudok repülni, nem kizárt dolog. Na, persze a színem könnyen megtévesztő lehet. Azért jobb, ha be nem illed bele magad. Anyám azt szokta mondani, milyen jó hízólúd vagy. Én? Hízólud? Ezt mondta? Komolyan? Látszik, hogy nem sokat ért a ludakhoz. Hallottátok? Indulunk Lapföldre. Hallottátok? Meséltek neked a szüleid Lapföldről? Hát persze. Mindent tudok róla. Lapföldön élnek a vadludak, ott költik ki a tojásaikat és a fészköket. Vagyis fészket csinálnak a tojásaiknak, és ott a sasok szabadon élnek. Tudtátok ti ezt, mi? És még azt is mondd el nekik, Márton, hogy Lapföld a legszebb, legnagyobb, legzöldebb ország a földkerekén. Lapföldön mindig nyár van, legalábbis akkor, amikor mi vadludak ott vagyunk. Most pedig tartsunk egy utolsó pihenőt, mielőtt a nagy útra indulunk. Tömjétek meg a bendőtöket. Jössz vissza. Na, mit csinálsz? Mit csinálsz? Hallottátok ugye, hogy Akka kívánságára meg kell tömni a bendőnket a nagy út előtt. De Márton, nyers hallal hogy lehet jól lakni? Nem tudnák kivételesen egy rostonsült halat fogni? Na persze, hogy is nem gondoltam rá. Parancsolnak rá sót, borsot és petrezselymet is az urak, legközelebb másik étterembe menjenek. Mi az, már viccelni sem szabad. Éhes vagy, Nils? Megvan, Nils. Az előbb egy nagy tornyos ház felett repültünk. Emlékszel rá? Igen, miért? Gondolkozz, Nils. Egy ekkora nagy házban kell valami ennivalónak lennie. Hát persze. Akkor csak egyenesen előre. Aztán jobbra, aztán balra, aztán megint balra indulás.
Tudják jól, hogy akka engedélye nélkül nem lehet elmenni. Az lesz a vége, hogy nem visznek el magukkal. Márton! Márton! Hová mégy, Márton? Nem jössz velünk, mégis elhagysz minket. Ott van mi? Á, az templom. Akkor nem az. Annak a háznak több tornya volt. Mi van, Pocok? De finom illatot érzek. Mi az? Itt kell lennie. Tegyél fel. Na gyere, Pocok. Látsz valamit? Ó, látok bizony. Vigyázz, le ne essen. Nagyon finom. Jaj. Na, fogd már ki! Hát de hogy? Jaj, de bamba vagy! Hát most meg van. Most van meg. Gyere gyorsan, találtam valamit, gyere! Úgy néz ki, mint egy egér, de nem az, gyere! Fogd meg, hát ha tudunk vele valamit kezdeni, jó? Gyorsan! Na, végre valami finom. Ez való nekem, nem a nyershal. Nem adom! Elveszi a kekszemet! Szaladj, gyorsan, hagyd ott! Oda nézz, ott egy manó. Á, bolond vagy, te manók nincsenek, valami állat az is. És ha mégiscsak manó, akkor mi lesz? Fogalmam sincs. Ott van! Megvan. Dehogy elszaladt! Jaj, És hogyha megfogjuk, mit csinálunk vele? Ezt tudom én, eladjuk. Nils, Pocok, hol vagytok? Nils, Pocok, feleljetek! Ne szállj le, Márton! Nem hallom! Gyerekek, üldöznek minket! Márton! Rejtőzetek el! Gyorsan bújjatok be valamilyen lyukba! Gyorsan! Gyorsan! Mit csináljunk? Nem értem. Bújjatok el, a többit bízátok rám, majd én elbánok velük. Fussatok, keresetek egy jó búvóhelyet és húzzátok meg magatokat, én majd elterelem a figyelmüket. Menjetek! De jó kövérliba. Jobb, mint egy hal. De fog neki örülni a mama. Gyere csak! Beteg ez, nem tud erre repülni. Megfogom! Most meg tudod fogni! Na, fogd már meg! Miért nem repülsz? Tudsz repülni? Elfelejtetted? Én már tudom, hogy miért csinálja ezt. El akarja csalni őket, és ezért úgy csinál, mintha el lenne törve a szártya. Márton egy igazi hős. Szegény Márton. Ó, na, csinálj már valamit! Ügyetlenkedj annyit!
Most megfogom. Megfogták a fehér gúnár! Sokkal jobban fog örülni a mama, mint ha halat fogtunk volna. Reméljük legalábbis. Nála sose lehet tudni, tudod milyen? Mi lesz ebből? Mi lesz ebből? Akka! Megfogták a fehér gúnárt! Mit mond Ingrid? Miért olyan izgatott? Nem tudom. A fehér libát emlegeti. Még el se indultunk, már is itt a baj. Meg kell mentenünk Márton. Ingrid, te nem csinálsz semmit. Ha emberek karmai közé került, akkor sajnos tehetetlenek vagyunk. Még csak azt hiányzik, hogy téged is megfogjanak. Gunnar, eredj, nézz körül, mi a helyzet, és értesíts, amit lát. Igenis, Akka. Szerintem kissé furcsa, hogy épp Gunnar tüsténkedik ennyire, hogy megmentsük azt a buta fehér libát. Ha csak tehette, mindig szót emelt az ellen, hogy elhozzuk. Most meg megy utána. Szégyeld magad, mindenkinek kötelessége segíteni a bajba jutottakon, még ha fehér is a színe. Na most mit csináljunk? Vajon jobbra mentek, vagy balra? Jaj, oda néz. Nem Márton barátunktól ez? De, így mutatja az utat. Vegyél fel, Nils. Nem veszlek fel, ne is haragudj. Nekem csak 2 lábam van, neked 4. Szedd össze magad, jó? Na jó, de az a 2 mennyivel hosszabb. Nem bírom soká. Bevitték a kastélyba! Hozd ki valahogy, Nils! Lépjünk le. Jó. Ti itt maradtok és megvárjátok szépen, amíg visszajövök. Rendetlenkedni nem szabad. Bemegyek, megkérdezem, hogy megnézhetjük-e belülről is ezt a szép kastélyt. Jók legyetek? Igen, igenis. Itt én be nem ültök. Legjobb lesz, ha te mégy. Igen. Miért? Egy ilyen kis pocakra, mint te, ügyet sem vetnek. De egy manóra rögtön rátámadnak. Kérem magamnak. Képes lennél cserben hagyni a barátunkat? Jó, megyek. Na, futás! Mi? Ne, mit csinálsz? Rosszul vagyok. Szédülök. Ez nem sikerült. Be kell jutnunk. De hogy? Gondoltuk, halat holnap is foghatunk, de ilyen szép kövér liba nem minden nap akad az utunkba. Nagyon jól tettétek, hogy megfogtátok, ügyes fiúk vagytok, ebédre finom libasültet össze. Csak. Csak ne lennék ilyen borzasztóan kicsi. Hogyan is segíthetnék én így bárkinek? Gyere csak! Mit akarsz? Te, nézd csak! Fűvésztáska, nekem is ilyen volt iskolás koromban. Kattanjunk bele! Gyere! Add ide rögtön! Kapd el, ha tudod! Na, ne! Fogjál meg, Adjátok Hakulc! vissza! Ide! Adjátok Kapd el vissza! gyorsan! Kösz! Itt vagyok! Add már Iván! Figyeljétek magatok! Dob vissza! Figyelj, dobom! Most adtam vissza, úr! Ki ez a szép kis doboz? Enyém.
kaptam a szüleimtől. Na végre. Most csapdába estünk. Be vagyunk zárva. Innen soha az életbe ki nem jutunk, Nils. Ez a várkastély a régi építészet egyik remeke. Amikor ezt építették, errefele még harcok dúltak. Figyelitek, amit mondok? Igenis. Gyertek utánam. Nos, megtaláltad a fehér Gunnárt? Bevitték a kastélyba, nem tudjuk megmenteni. Mutasd meg, hol van, én oda megyek. Itt maradsz. Annyit azért nem ér nekünk ez a fehér Gunnár, hogy az életedet kockáztasd miatta. Különösen, ha azt veszük, milyen alacsony származású, egy őse sincs, akivel büszkélkedhetnek. Miket beszélsz itt össze-vissza? Szégyeld magad! Nyugalom, nyugalom, nem arakodjatok feleslegesen, vadlibák. Azt egy szóval sem mondtam, hogy nem segítünk rajta, ha tudunk. Szabad megjegyeznem valamit? Nem. Segíthetek a tollát kitépni? Hadd segítsek. Nem, az nem gyereknek való komoly felnőtt munka. Menjetek inkább ki az udvarra. Pedig a szomszéd Jens is mindig maga csinálja. Na, ugyan, már nem is érdekes az. Tudja Isten, én valahogy nem szeretem, ha a gyerekek ilyesmit látnak. Tekintsünk csak egy kicsit vissza a régi időkbe. Gondoljátok el, hogyan laktak az emberek a legrégebbi korokban. Sziklabarlangokban, föld alatti üregekben és állatbőrből készített sátrakban, kunyhókban. Hosszú évszázadok teltek el addig, amíg az emberek rájöttek, hogy cölöpökből is tudnak házat építeni. Mennyi munkába és szenvedésbe került, amíg az egyszobás fakunyhóktól eljutottak az ilyen 100 szobás kőkastélyokig, mint például ez itt. 350 évvel ezelőtt a gazdag uraságok építettek maguknak ilyen kastélyokat. Tudjuk ugye, hogy amikor a Vicköv leépült, háborúk dúltak, és rablóbandák garázdálkodtak Skåne földjén. Láttátok a vizes árkot, amely a kastélyt körülveszi? A vizes árkokon felvonó hidak voltak, és a több méter vastagságú falak sarkain bástyák és őrtornyok helyezkedtek el. Azt gondolhatnánk, hogy ez volt a legveszélyesebb. Mennyit tud beszélni? Persze fogalma sincs róla, hogy mi itt csücsülünk. Nincs bizony. Amikor még ember voltam, bezártak egyszer az iskolába, az még ennél is rosszabb volt. Ennél is rosszabb? Figyelem, figyelmet kérek! A kastély építetője egy bizonyos Jens Brahe volt, aki nem sajnált se pénzt, se fáradtságot, ha várkastélyáról volt szó. Kérdeztetek valamit? Tessék! Glimminge kastélyát is ő építette? Jó kérdés. De Glimmingét valamivel korábban építették. Szerintem az a lány volt, akinek a dobozában. Szerintem is. Megbízható lánynak látszik. Nem is ismered. De valahogy úgy érzem mégis, olyan kedves hangja van, nem fog elárulni. Pedig a lányok árulkodósak. Hát, ha ő nem az. Juli, nyisd ki a dobozt és ne kiabálj. Nem kell félned. Nehogy kiabálj. No hát, egy törpe. Meg egy hörcsög. Fut utána! Kapjuk meg! Na már, ha összefoglaljuk az eddig elmondottakat, akkor... Hogyan fogjátok megírni a dolgozatot, ha nem figyelitek, amit mondok? Ne nézz hátra, vigyázz, nehogy a lábunkra vágnak. Rohanj, ott van, rohanj! Doriano, öld meg a libát! Nem maradsz nyugton! Várjál, ide gyere! Milyen liba ez? Jaj! Itt van, vigyázz! Ott van, látjátok azt a porfelhőt? Tiszta a levegő. Tudás! Ennek nincs vége.
békésebb időkben pedig... Ilyet még nem láttam. Miféle liba vagy te? Hogy az a... Hát jössz ide! A mindenségit! Ez a lovagterem. Júj, de félelmetes. Vajon miért visít? Talán ott van a Manu. Már rég kiment. Kösz. Mi? Nem tudtál volna csendben maradni? Most meg vagy! Jaj, de fáj! Te is hallod, amit én? Ez Márton hangja. Jé, rosszat sejtek a hangjával. Gyerünk, ide menjünk! Nem mentek innen ki azonnal, semmi keresni valótok itt. Ide, hol van? Gyerünk! Hol lehet? Itt láttam. Ki engedte meg, hogy berontsatok ide? Ne nyúljatok semmihez, majd adok én nektek! Márton! Na hát ez nem létezik. Még ilyet. Ez nem lehet igaz. Nyújtsd a kezed, Nix. Az ablakon kell kirepülnöd, Márton. Nem tudom, hogy fog-e sikerülni, még sohasem próbáltam. Csak próbáld meg, Márton. Vigyázz! Ott jön a fehér Gunnar. Ügyesebb, mint gondoltam volna. És már fenn is voltak a magasban. Mindenki csak úgy bámult utánuk. Nils azt gondolta, hogy amióta útra kelt a vadludakkal, ez volt a legizgalmasabb kalandja, és ez még csak a kezdet. Boldogan nézte az alatta elterülő hatalmas kockás kendőt, először a világos zöld kockát ismerte fel. Azok a rosföldek, amelyeket ősszel vetettek be, s a hótakaró alatt zöldek maradtak. A sárgás szürke kockák a tarlók voltak. Ott tavaly-nyáron búzaföld volt. A barnás az öreg lucerna, a fekete pedig letarolt gyümölcsös. A sárga szélű barna kockák bükkösök lehettek, mert a nagy fák az erdő közepén télen elhullajtják a lombjukat, a kicsik pedig az erdő szélén tavaszig őrzik elsárgult leveleiket. Nils akaratlanul is jókedvre derült a tarka kendő látványától. Az utazás folytatásáról a következő részben mesélünk nektek. Magyar hangok. Szerenyei Béla, Hacser Józsa, Márton András, Földesi Margit, Gruber Hugo, Józsa Imre, Lakló Taladár, Borzoltán, Földi Teri. A forgatókönyvet írta és a filmet tervezte Marty Murphy. Zene Karel Svoboda. Rendezte Hisayuki Toriumi. Magyar szöveg Kertész Judit, hangmérnök Bérci Endre, rendezőasszisztens Szalai Éva, vágó Kozma Mari, gyártásvezető Ozorai Katalin, szinkronrendező Várai Ibolya. A szinkron a Magyar Televízió megbízásából a Magyar Szinkron és Videóvállalat műtermeiben készült.